Sárga-fehér jó estét kívánok! Szeretettel köszöntök mindenkit itt a Megyeri úton! Az Újpest játszik, mindig ott vagyunk, bárhol és bármikor csak nektek szurkolunk. Hűség és becsület, mert ez a jelszavunk, veletek győzni fogunk. Hajrá, gyerünk, csodás Újpest! Hajrá, gyerünk, csodás Újpest! Hajrá, gyerünk, csodás Újpest, veletek győzni fogunk! Érezték már a debreceni védők, hogy ebből baj lesz. Szeretnék, de nem tudom, mit érezni, ha egy pályára kimennék. Azt hiszem, a szívemet kéne cseréljék. Mindig Újpest, veled Újpest, még a földforog ugyanúgy lesz. Szurkoltából a stadionban, mindig Újpest, öreg Újpest, a szívem másé soha nem lesz. Győztesek leszünk, nagyon Újpest, hajrá, világ, megy az Újpest! A régiek messzire elvitték, a hírünk a földön, a gólok, a csodák, a szép esték. A csillagok fénylenek még, mennyi név, mennyi év. Az újaknak üzenték a folytatás, legalább annyira legyen szép. Mindig Újpest, öreg Újpest, míg a föld forog, ugyanúgy lesz. Zúg a tábor a stadionban, hajrá, világ, csapatunk van. Mindig Újpest, öreg Újpest, szívem másé soha nem lesz. Győztesek leszünk, nagyon Újpest, hajrá, világ, megy az Újpest! Mindig Újpest, öreg Újpest, míg a föld forog, ugyanúgy lesz. Zúg a tábor a stadionban, hajrá, világ, csapatunk van. Mindig Újpest, öreg Újpest, a szívem másé soha nem lesz. Győztesek leszünk, nagyon Újpest, hajrá, világ, megy az Újpest! Vendégvezetés tehát. Érezhető volt az első 20-25 perc után, hogy a Fradi bizony magához tért, és támadásban is egyre aktívabb volt. Ez most gólt eredményezett, de Foxy már a túloldalon. Estébelő, Háber kiüti, Kabát 1-1! 1 percig vezetett a Ferencváros. Kabát Péter egyenlít. A 8. gólját szerzi ebben az idényben, rögtön itt a válasz. Na, ettől majd felpörög a meccs.
Ütötte a labdát, Kabát pedig kíméletlenül bevágta ezt. Ez most jó labda, ezzel el lehet menni Kabát. Kabát nézve középre, Rajci van ott és Tóth Norbert. Most jön a beadás, nagyszerű labda, Haber beüti! Vezet az Újpest a 87. percben Rajci Péter góljával. Megint a hajrá intézheti el a Ferencváros. És Rajci Péter megszerzi a 4. gólját az zöldfehérek ellen. Azt hiszem nem aludt volna nyugodtan, mert volt 2 hatalmas helyzete, amiket elpuskázott néhány perc alatt. Utána nem az ő percei következtek, ahány labda felé ment, annyi volt pontatlan, vagy jött egy ütemmel később. De most Kabát jó döntést hoz, hiszen nem adja be középre, ahol fölényben vannak a ferencvárosi védők, hanem visszapasszol. Rajci pedig Foxi beívelése után nagyszerű teljes góllal szerzi meg a vezetést az Újpestnek. Hátrányból került. Középen azt nézzük, kinek adhatnák itt a bal oldalon, nincsen les. 2 újpesti is elő van, bent Kabát Péter középen, jobb a visszamegy a kapujába. Átpattan a labda, Kabát fejel, és 1-0-ra vezet az Újpest Kabát Péter góljával. A Fradi védál most csődöt mondott, egyrészt a les taktika, másrészt pedig utána, miután még jobban beleért a labdába, senki nem figyelt arra, hogy Kabát Péter ott van. Vezet az Újpest 1-0-ra. Kabát Péter góllal tér vissza az eltiltás után. Jön be a labda, ott a visszafejlődés, gól! Bavon megszerzi az Újpestnek a vezetést! A 94. percben! Visszafejeltek középre egy labdát, és Bavonra nem figyel senki! Az Újpest megnyeri a mérkőzést, mert gyakorlatilag innentől kezdve nincs már hátra semmi. Hát ilyet, hogy a 90. és a 94. percben is lássunk gólt, azért ilyenre ritkán kerül sor, valljuk meg őszintén. Bavon! Nem hiszik el a Fradinál, hogy ezt bekapták ezt a gólt. 2-1-re vezet az Újpest. És hát szerintem és le is fújták menet közben a mérkőzést, úgyhogy nem csak vezet, hanem 2-1-re megnyeri az Újpest ezt a mérkőzést, amely idén megszerzi első győzelmét. És egy óriási fordulatokon, nagyon-nagyon gazdag utolsó 5 percet láthattunk, bárcsak ilyen lett volna az egész találkozó. Ugye Kabát Péter a 28. percben megszerezte a vezetést, aztán Orosz Márk a 90-ben egyenlített, és a 94-ben Bavon, akire senki nem figyelt, és aki teljesen egyedül hagytak be középen, megszerzi az Újpest győzelmét. Ezzel tehát az Újpest 3 pontot tart otthon. Még egyszer megnézhetjük a rendkedvéért, hogy Vermes Krisztián volt, aki befejelte a labdát középre, az Újpest kapitánya, és itt van a mindent eldöntő. Gyorsan változnak az idők, új arcok és új emberek. Sok nagy csatát megvívtunk már, mindenki ránk irigykedett, megénekelve a hűségünket. Bebizonyítottuk már 100-szor, számunkra nincs se nő, se pia, csak az Újpest ad nekünk vigaszt. La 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 la.